homoszexuális propaganda felvonulásról van szó, aminek nem volna semmi keresnivalója Magyarországon, Budapesten, közterületeken. Amit most tulajdonképpen itt a Mi Hazánk mozgalom csinál, illetve a képviselőik, az az, hogy ellehetetleníteni próbálják a mi rendezvényeinket. A Mi Hazánk mozgalom 2018-as megalakulása óta próbálja ellehetetleníteni a Budapest Pride-ot, de mivel jogi úton nem sikerült, feljelentést tesz a Mi Hazánk mozgalom. A rendezvény szervezői ellen tettünk egyébként feljelentést. ezért az utóbbi 2 évben területeket próbálnak elfoglalni a felvonulás elől. Idén is tavaly is sikerült megszerezniük a főbb csomópontokat, köztük az Andrássy utat, ezért a Pride szervezőinek új útvonalakat kellett találniuk. A Mi Hazánk mozgalom az egyetlen párt, amelyik a homoszexuális propaganda felvonulás betiltását követeli. A homoszexualizmus agresszív mozgalma által Hirdetett beteg büszkeséggel szemben méltósággal kellene viseljék a sorsukat, nem kellene kérkedjenek devianciájukkal, betegségükkel, normálisnak hazudva. azt, ami nem az. 2020-ban itt a koronavírus járvány miatt nem tudtuk megtartani ezt a több tízezres eseményünket. Erről ők készítettek egy videót, hogy nem ilyen jó, hogy elmarad a felvonulás. Talán ez volt az első ilyen lépés. És akkor utána elkezdődött egy évvel később maga az, hogy a gyülekezési jogukkal visszaélve ők elkezdenek tüntetéseket bejelenteni a mi tüntetésünk ellen. 2018-ban új gyülekezési törvény lépett hatályba, és ennek több egyéb új rendelkezése mellett az egyik újítás az volt, hogy határidőket vezetett be a gyűlések bejelentésére vonatkozóan. Például meghatározta azt, hogy a gyűlések bejelentését legkorábban 3 hónappal korábban lehet megtenni. A másik ehhez szorosan kapcsolódó szabály egy úgynevezett elsőbbségi szabály, a versengő tüntetések esetére vonatkozik, tehát arra az esetre, amikor ugyanarra a helyre, ugyanabban az időpontban jelentenek be tüntetést. Ilyenkor elsősorban meg kell vizsgálni a rendőrségnek, hogy megtartható-e egy helyen, egy időben a 2 rendezvény, de hogyha nem, akkor az élvez elsőbbséget, amelyeket korábban jelentettek be. 2020-ban már készültünk arra, hogy nekünk kell lenni az elsőnek, ezért azt terveztük el, hogy én személyesen elmegyek egy kerületi rendőrkapitányságra, és papíron beadva teszem meg a bejelentést. Eközben a Mi Hazánknak a pár tagja online tettek meg bejelentéseket. A rendőrség először azt mondta, hogy ez a bejelentés idő előtti, hiszen ő 23 óra 59-kor küldte be ezt a bejelentést. Azonban a kúria úgy ítélte meg, hogy ez a miénket megelőzi, hiszen 0 perc, 03 másodperckor érkezett meg a rendőrséghez, míg a miénken 01 perc szerepelt, ezért vesztettük el akkor az Andrássyt. Ők a kúriának írt keresetükben egyébként úgy fogalmaztak, hogy az Andrásy út vonatkozásában szerzett elsőbbség elvesztése a Budapest Pride rendezvény megtartását jelen formájában ellehetetleníti. Ez azt gondolom, hogy kimutatja a súlyát annak, amit a Mi Hazánk mozgalomnak sikerült elérnie. Természetesen szó sincs arról, hogy sikerült volna megakadályozniuk a felvonulásnak a megtartását. Valamiért az Andrásy út, ez egy ilyen berögzött Pride útvonal mindenki fejébe. Mi soha nem mondtuk ki, hogy az egy ilyen alapvető és szükséges eleme a mi útvonalunknak. Éppen a korábbi tapasztalatokból kiindulva a Pride-nak a szervezői mindig több alternatívával is készülnek. Most is erről van szó, hogy ha ott nem lehet megtartani, ahová a Novák előtt bejelentett, akkor egy másik útvonalon lesz megtartva. Abszolút számítottunk rá, hogy be fognak próbálkozni. Abszolút azt gondoltuk, hogy legalább ennyi bejelentést fognak küldeni, mint tavaly. 15-öt küldtek. A rendőrségnek van egy elektronikus ügyintézési felülete, ami ügyfélkaput feltételez, és ezt használtuk mi a felvonulás bejelentésére. Ez a személyes bevitelhez képest jóval bonyolultabb, be is kellett gyakorolnunk, mert nagyon sok lépésből áll, és elég hosszadalmas, hogyha elsőre ugrik neki az ember. 6-an voltunk, és mindenki 2 eszközzel dolgozott. Előtte megbeszéltük aznap este, hogy akkor pontosan kinek hány óra, hány perc, hány másodperckor kell rányomnia a gombra. Az elektronikus bejelentésnek van egy néhány másodperces átfutási ideje. Mivel a tavalyi esetben elment a kúriára az ügy, ott ki is derült, hogy
13 másodperc volt a beküldés és a beérkezés között, és akkor ebből kiindulva próbáltuk belőni azt, hogy minél hamarabb, tehát évfél utáni első másodpercekben érkezzen be a bejelentésünk. Néztük az atomórát, hogy hány másodperc van, és akkor 23 óra 59 perc, mindenki nézte a saját másodpercét, akkor rányomtunk arra, hogy beküldés az egyik gépen, akkor mi már fordultunk át a másik géphez, közben ugyanúgy néztük az atomórát, és így végül a legjobb idő, az a 0 óra 0 perc 12 másodperc volt. Annyira bosszantó, meg stresszes volt egyszerre, hogy nekünk ezzel kell szórakozni, hogy konkrétan másodperceket számolunk. Nem erről kéne szólni a gyülekezési jognak a gyakorlásának, hogy az ember azon izgul, hogy most éppen elég gyorsan kattint-e. Hát mindenképpen valahogy megelőzte, hogy nekik nem telt 12 másodpercbe az, hogy elküldjék a bejelentést. Ezt nem tudom, hogy hogyan történt. A törvényes határidőben 0 óra 0 perc 0 másodperckor több úton is online, ügyfélkapun és rendőrkapitányságokon való személyes megjelenéssel értük el, hogy az elsőbbség ismét minket illet, és jó magam is bejelentettem helyi önkormányzati képviselőként a 11. kerületi rendőrkapitányságon. Lehetséges, igen. Életszerűségi problémákat fel lehet vetni. Az mindenképp furcsa, hogy ilyen konkrétan 0 másodperckor érkeztették az ő bejelentésüket. Én azt feltételezem, hogy évfélkor bement, vagy hát már előtte bement az ügyeleti irodára, elő volt készítve a bejelentése, és az ügyeletesen ráíratta ezt a 0 másodpercet. Hát az a lényeg, hogy a főbb csomópontokra bejelentettek. A Hősök tere az Andrássy, lefoglalták a Margit hidat, az Erzsébet hidat, Szabadsághidat és a Petőfi hidat is. Akkor nekünk van egy rendezvényünk, a Budapest Pride, és azt ők szeretnék kifejezni, hogy ezzel nem értenek egyet, azzal nincsen semmi gond. Ehhez természetesen joguk van, viszont amikor a te ellentüntetéseddel próbálod megakadályozni a tüntetést, ami ellen tüntetni szeretnél, akkor igazából az egészben már van egy ilyen visszásság. Egy országgyűlési megválasztott képviselő, meg így maga ugye a szervezet azért tevékenykedik, hogy más társadalmi kisebbség dolgozó csoport munkáját lehetetlenítse el, az így tehát engem tényleg csak elszomorít. Ráadásul ugye azt tapasztaltuk tényleg már 2021-ben, hogy ezek a bejelentett tüntetések végül nem lettek megtartva, illetve arról se tudunk, hogy ezt visszamondták volna a rendőrség felé. Szerintem ez is csak azt erősíti, hogy visszaélnek ezzel a joggal. Hát először is ez egy nehéz kérdés, mert ugye szabadságjogról van szó, és itt nehéz arról beszélni, hogy mi minősül visszaélésnek és mi nem. Tehát a gyülekezési jog esetében is az a főszabály, hogy ameddig csak lehet, addig biztosítani kell, hogy egy tüntetés és egy ellentüntetés is megtartható legyen, de ezek azok az esetek, amikor véleménynyilvánításról van szó. Az, hogyha valaki el akar foglalni egy területet mások elől, meg akarja akadályozni, hogy mások felvonuljanak, kinyilvánítsák a véleményüket, az nem alapjoggyakorlás. Szóval én igazándiból úgy fogalmaznék, hogy itt nem visszaélés történik, hanem nem alapjoggyakorlás történik. Elvileg kellene, hogy legyen olyan eljárás, amelyben ezt a sérelmet, ezt orvosolni lehet. Elég volt a homoszexuális provokációból, és a homoszexuális propagandából. A magyar családok védelmében. Arról lehet vitatkozni, hogy a 4 fal között meddig lehet elmenni és meddig nem, de hogy propagandának, homoszexuális, deviáns propagandának nincs helye a közterületen, a garázdaságot is kimerítő módon, az szent meggyőződésünk. Olyan kirívóan közösségellenes magatartást tanúsítanak, hogy azzal másokban megbotránkozást keltenek. Ez a törvényi definíciója, és azt gondolom, hogy ez meg is valósul számos esetben. Nem így van, hogy a felvonulás résztvevői garázda magatartást folytatnának. Nem is volt erre példa igazándiból a felvonulások eddigi történetéből. Ha valaki mondjuk némileg ittasan elkezd kukákat rugdosni, vagy padokat borogatni, vagy útmenti fák ágait letörni, vagy hogyha valami személyközi konfliktus alakul ki, na ezek a garázda magatartások. Önmagában az, hogy egy tüntetésnek az üzenete, akár az egész tüntetés üzenete, vagy hogy egyes résztvevőknek a magatartása másoknak, kívülállóknak nem tetszik, nem illeszkedik a világ nézetéhez, az még egyáltalán nem
indok arra, hogy korlátozzuk az ő szabadságjogukat. Éppen ellenkezőleg azért illeti meg nagyon erős alapjogi védelem a gyülekezési jogot, hogy azok is kinyilváníthassák a véleményüket, akik egy társadalomban adott esetben kisebbségben vannak, vagy olyan nézeteket képviselnek, olyan magatartást tanúsítanak, amelyek mások számára meghökkentőek, vagy adott esetben felháborítóak. Egy ilyen vitát nem érzek el egyenlő szintérnek, mert én arról vitatkozok, hogy miért érzem fontosnak, hogy nekem is legyen jogom gyereket vállalni és családot alapítani, míg ők arról vitatkoznak, hogy az, amit én érzek, az valódi vagy sem. És ez így most a hangosnál hallatszik, hogy így nagyon sok érzelem van ebben a témában nekünk, mint érintettek, és így azt gondolom, hogy nem feltétlenül feladatunk kiállni, ezt megvédeni vitákban. Mi tüntetéseket szervezünk, és ilyen módon számokkal próbáljuk megmutatni, hogy sokan gondoljuk ezt így, hogy ez fontos, és ezért küzdeni kell.